Sziasztok! Hargitai Gabriella vagyok, spirituális választerápiával foglalkozom, terapeuta vagyok. Sok év tapasztalatából beszélek. Szeretném, hogyha ezt a módszert, amivel dolgozom, mások is megismernék és éreznék ennek a jótékony hatását. Mi is ez a terápia? Ez egy olyan módszer, amikor az életünkben valami elakadásunk van, és nem tudjuk, nem értjük, mindent megteszünk, és egyszerűen nem akarunk, nem tudunk a végére jutni. És ennek a módszerrel, ezzel a módszerrel egy olyan energiát fedünk fel az életből, annak az illetőnek, amit ki kell szó szerint nagyon szépen módszeresen tisztítani, elengedjük ezt az energiát, és amint ez feltárul, az illető is sokkal jobban érzi magát, és betöltjük azt a motiváló, energikus erőt, energiát, ami ahhoz a szituációhoz neki kell. Ezt a terápiát, ezt a módszert szeretném, hogy minél többen megismerjék és megérezzék ennek a jótékony hatását. Várom hívásotokat, megtaláltok Facebookon, TikTokon és Instagramon is. Várom hívásotokat, minden jót!